Rímai muzsikusok, a film a Grimm testvérek meséje alapján készült. A forgatókönyvet Gustavo Alcalde írta. Fényképezte José María Sánchez és Juan Manuel Guerrero. Zene Manuel Pacho. Rendezte Cruz Delgado. Innen te átkozott varnyú, te! Ideg van a szentség itt! Bibék, táncra csibék, itt az idő már! Itt az idő már! Eljött a pillanat, mit a szívem vár, egyre vár. Mert holnap, ha virrad, úgyis csúsznak vár a tyúkra. Jön a veszekedés, a gazda ordíts, az ajtót nyitja. Tojtál tojást már! Vagy! Táncra pipék, táncra csibék, itt az idő már! Itt az idő már! Eljött a pillanat, mit a szívem vár, egyre vár! Kóki, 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 a mester, ő a tánctanár! Kóki, kóki, ő nálunk a világsztár! Ulik az éjszaka, ropjuk együtt már! Kóki, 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 a mester, ő a tánctanár! Kóki, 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 kóki! Mert holnap, ha virrad, úgyis rossz nap vár a tyúkra. Jön a veszekedés, a gazda ordíts, az ajtót nyitja. Tojtál tojást már! Vagy! Kóki, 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 a mester, ő a tánctanár. Kóki, kóki, ő nálunk a világsztár. Kóki, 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 a mester, ő a tánctanár. Kóki már megint kezdi az esti mulatozást. Hiába mondom, hogy nem tudok pihenni tőle. Uff.
Húzod még a lóbört, mi? Te vagy a szansz. Persze, hogy én. Ki más lehetne? Én vagyok az ébresztő órád. Ha én nem lennék, végig szunyálnád az egész napot. Még a gatyádat sem vennéd fel soha. Elhallgatsz én? Túl öreg vagy te már a paraszti munkához. Fogd be azt a pima szádat, te! Hey! Gyere, menjünk, az öreg már a tréfát sem érti. Majd én megtanítlak tréfálni, te lókötő! Hord el magad, hord el magad! Az az átkozott kakas az oka, hogy képtelen vagyok felkelni. Alszik reggel, nem kukkorékol. Ezért marad el minden munka a földeken. A fenének kell egy ilyen néma kakas a gazdaságban. Kuki még alszik, a gazda meg a szokásosnál is dühösebb. Vejsze van nála, figyelmeztetnem kell Kukit. Jaj, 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 mami vészjelzést adott. Ez a kakas, kész ráfizetés. Kuki, Kuki, ébredj gyorsan, az égszerelmére, ébredj. Mi történt? Menekülj, Kuki! Menekülj, amíg nem késő! Hol az az álom, szuszék kakas? Hol az a semmire kellő? Átkozott léhűtő, de úgyis elkaplak! Hová tűntél? Pikkel rám a gazda, ki akar nyírni? Nem szenvedheti, hogy mulatozom. Mert nem ért a zenéhez. Nem, nem is konyít hozzá. A kacsátok mindenit. Vigyázzat, jön! Menekülj, pajtás! Mi majd fedezünk, csak rohan gyorsan! Na, majd állok itt. Mi műveltek átkozottak? Mi történt, picinyem? Földrengés volt. Sokkal rosszabb, a gazda dűrohamot kopott és egy fejszővel üti Kukit. Valóban, segítenünk kell neki, gyere kedvesem. Menjünk kedvesem. Nem az út forgatsz, fickók. Most már nem menekülsz. Jaj. Meg kell mentenünk Kukit. Hagyjatok békén. Lázadás! Lázadás! Ugolj fel rám, Kuki! Segítek elmenekülni! Siess, öreg fiú! Nincs vesztegetni való időnk! Átkozott jószágok! Tehén! Azonnal gyere vissza! Vagy te mindennel elfordulhatok! Így veletek, barátaim! Köszönet a segítségért! Így veled, viszontlátásra! Így áldjon, Kuki! Neked is köszönöm, mami! Sosem feledem el, amit értem tettél! Barátok vagyunk, vagy nem? És a barát arra való, hogy segítsen. Itt már nem fenyeget veszély. Menj utadon, öreg fiú. Te nem arra születtél, hogy egy tyúkolban élj. Igazat szóltál, mami. Nekem a zene az életem. Tudom. Szívből kívánok neked szerencsét. Visszatérsz majd a gazdaságba meglátogatni öreg barátaidat. Vissza hát! Mondd meg Bellának meg a többieknek. Egy nap még visszatérek. Ég áldjon, fiam. Várni fogunk. Így veled! Jó volna tudni, hol vagyok. Elfáradtam is, megéheztem. Megnézem, hát hova fáról többet látok.
semmi. Micsoda szerencse, egy malom. Ott aztán kedvemre megtömhetem a begyemet búzával. Miért búsulsz, Mafla? Mi bajod? Nehéz a lisztezsák, igaz? Én szívesen cipekednék, de Tanti nem engedi. Hogy segítsek rajtad? Hát, ezt meg mi lehet-e? Na, erégy innen, te lány! Tanti, a bácsikám nem rak rá ilyen nehezet. Pedig van még egy zsák, egyre kevesebbet ér ez az átkozott szamár. Na, indulj már! Mi van veled, te semmire kellő? Nehogy pröszkölni kezd nekem! Nézd már meg, mit művel ez a balon! Szegény Tanti, meg... Hé, asszony! Megvan már az utolsó zsák is! Majd segítek fölrakni! Megyek! Könyörgök, Tanti, ne rakjon többet Maflára! Kicsi is, buta is, meg fáradt is, nem bír el három lisztes zsákot. Ah, érdekel is az engem! Tőlem fel is fordulhat, alig jó valamire, és ostoba is, majd eladom a vásárban, és veszek egy erősebbet. Nem is bánnám, ha elmennél, csacsikám. Jobb lenne az neked. Itt az utolsó. Ne, Tanti, könyörgök, ne tehelje halára. Hé, mi ez? Mi történt? Segítség! Segítség! Jaj, a listám! Te vagy az oka mindennek! Te ostoba szamár, jaj! De Tanti, nem ő volt! Majd én ellátom a bajodat! Menjél, maflácskám! Az én kedvemért! Tessék, nem már meg! Menjél el, Mafla! Tudod, hogy nagyon szeretlek, de menj! Tégy veled, Mafla! Vigyázz magadra! Nesze! Elálljanak! Nesze! Menjél el, Mafla! Tudod, hogy nagyon szeretlek, de menj! Tégy veled, Mafla! Nagyon vigyázz magadra! Ne haragudj, hogy megcsíptelek, de menekülnöd kellett attól a boszorkánytól. Szóval nem a kis barátnőmtől akartál elválasztani. Úgy sajnálom őt. Nem volt más megoldás, komám. Na jó, elég az érzelgésből, menjünk tovább. Jól van, menjünk. Úgy hívnak, hogy Mafla. Mafla? Igen, illik rád ez a név. És neked mi a neved? Koki. Kokinak hívnak. Nagyon jó! Mi lehet itt? Látsz valamit, Koki? Majd mindjárt. Remek mulatságnak tűnik. Furakodjál, Mafla! Az első sorból jobban látni. Mit keresnek itt ezek az állatok? Hogy kerülnek ide ezek a fenevadak? Táncra fogd meg, táncra! Hív a zene már! A vérem bizsereg, a szívem, lelkem remeg. Hát fújd meg trombitádat, és ne hagyd abba, mindig fújjat, fújjat hát! Dalra, dalra fel, táncra, táncra, táncra fel! Fújd a muzsikát, üsd a ritmusát, rázd magad, öcsi, a zene isteni! Táncra, táncra fel, dalra, dalra fel, dalra, dalra, dalra fel! Táncra fogd meg, táncra, hív a zene már! Táncra fogd meg, táncra, minden percért kár. Táncra fogd meg, táncra,
hív a zene már. Táncra fog meg, táncra, minden percért kár. A viharos tapsért hálás köszönet, tudtam, hogy imádni fogják a zenémet. Remélem a szombrérom meg is telik pénzzel. Fogd meg munkára fel, míg a pénzt begyűjtöd, mutasd néhány trükköt. Jól van, nagyon ügyes, teszek, kutyuska. Cirkuszi kutya vagy? Akkor mutass még valamit. Éljen, te nyertél, nesze! Fel akarok ülni a szamára! Fel akarok ülni! Siess már, te laplopó! Igyekezd! Ha rajtad múlik, estig is itt állok! Lássam, mennyire nagy lelkű ez a faragatlan népség! Vigye el az ördög! A nyomorultak nem ismerik fel az igazi művészetet! Ez meg mi? Ez hamis pénz. Ide többé be nem teszem a lábam, annyi szent. Hogy csak 6 arany pénz van, lefogadom, hogy többet adtak. Hová dugtad a hiányzó aranyat? Csak 6 darab van, pedig 7-et hallottam csörrenni. Add elő, vagy szíjat hasítok a hátadból. Tudom, hogy milyen ravasz vagy. Add elő az aranyat, te hálátlan kutya. Ki hitte volna, tényleg nála volt. Úgy van, ez legalább valódi arany. Várj meg itt, te rühes kutya, meglocsolom kiszáradt torkomat. Szia! Szia! A nevem Koki, ez meg a barátom Mafla. Láttalak benneteket a publikum között. Igaz, ami igaz. Egy lyukas garassa adtatok. Le vagyunk égve, pajtás. Hogy is hívnak? Fogd meg, igaz? Igen, az egyetlen, aki még kitart emellett az undok zenész mellett. Láttuk, hogy bánt veled. Akár egy kutyapincér. Pecér, nem pincér. Úgy van, rosszabb, mint egy csintér. Az összes pénzt, amit keresünk, sörre költi el. Én meg örökké farkaséhes vagyok, és napról napra soványabb. Ennek ellenére te vagy az előadás fénypontja. Ha találnék valakit, aki fellépne velem, elmennék Brémába, ahol épp zenei verseny készül. Zenei verseny, ahol zenei versenyzők versenyeznek? Igen, műkedvelő zenészek, hát nem csodás. Pajtás, ne is folytasd, megtaláltad, akit kerestél. Bizony, számíthatsz ránk, hogy veled zenei versengünk a versenyzők versenyén. Nem azért, hogy hencegjek, de bámulatosan énekelek. Nekem az ütőhangszerek fekszenek, ta-ta-ta-tám. Jó, fantasztikus. Akkor mire várunk, kollégák? Irány Bréma! Gyere. Hol az a rühes kutya? Felküljük, futás! Hová rohansz ezekkel a kóbor állatokkal? Gyere vissza! Rejtőzhetünk, barátai! Nem szöksz meg előlem, te hálátlan dög! Remélem, nem látta, hogy ide bújtunk. Biztos, ami biztos, csukd be az ajtót. Szóval ide bújtál előlem az undok barátaiddal. Azt hitted, túljárhatsz az eszemen? Szíjat hasítok a hátadból, de a barátaid sem ússzák meg. Nem menekültök, bitangok! Szíjat hasítok a hátatokból, ne te! Tereket kapasz! Az ördög be a fajtátokkal! Hová bújtatok? Azonnal gyertek elő! Hát itt vagy! Nézzük! Most véget? Erre! Gyertek gyorsan! Tudom, hogy itt vagy, te göthös szamár, de most elkaplak. Rajtad verem el a port, a többi helyett is. Gyere ide, szamaracska! Nagyon üt! Bravo!
Rosszul vagyok. Mi folyik itt az én raktáramban? Meghalok. Te vagy az, hogy merészelted megrongálni az árumat? Nem én voltam, én itt se vagyok. Nagyon ütlek, te bujáca! Ha jól tudom, aki másnak vermetás, maga esik bele. Menjünk, mielőtt újra eszébe jutunk. Helyes, irány Bréma, barátaim. Úgy van. Mennyi idő még elérünk Brémába? Sok, ha ilyen lassan megyünk. Nem bírom tovább. Nézzétek! Egy ház, úgy tűnik, nincs benne senki. De jó, ott töltjük az éjszakát. Úgy van, alszunk egy nagyot. Meglepő helynek tűnik így ránézésre, ahol túl sok a meglepetés. Jaj, én borzalmasan félek. Ugyan, félős vagy, mint egy tyúk. Megnézzük közelebbről. Várj csak. Én aztán tyúkféle vagyok a javából. Mégsem félek. Én sem szeretnék oda menni. Biztosan kísértetek vannak benne. Gyertek! Ne menjetek, ha jót akartok. Csak nem ülsz fel az ilyen buta kísértett meséknek. Menjünk! Jaj, ne adjatok magamra! Várjatok meg! Belesünk az ablakon, megnézzük, van-e bent valaki. Borzalmasan kifulladtam. Pszt, csöndben légy, lehet, hogy vannak oda bent. Lehet, hogy oda bent van valaki. Talán egy kísértet? Jó. Utána járunk, Mafla, csak hagyd abba a cidrizést. Na, ugrás! Vigyázzat, fiúk, repülök. Itt látsz, Koki? Semmit. Sötét van. Kinyitom az ablakot. Látsz valamit? Igen, egy hatalmas szobát. Én nagyon félek. Mit keresel itt a földön? Fogd meg. Na, mit gondolsz? Véletlenül történt. Ha megijedek, mindig tüsszentek, és ha tüsszentek, mindig megijedek. Hol van Koki? Hé, gyertek, jöhettek nyugodtan. Na, gyere, Mafla. Hát, ha nincs más választás. Csönd legyen, Mafla! Én nagyon félek. Nincs mitől félned, csak a fali óra üti az órát. Mennyi értékes holmi van itt? Ezt nézzétek! Mit keresnek itt ezek a hangszerek? Csöndesebben, Koki, meghalhatnak. Ugyan, a ház teljesen elhagyatott. Nem hiszem, hogy bárki is volna itt. Én sem szivatolok senkit. Nem? Hát akkor miért van az asztalon az a sok finomság? Úgy tűnik, hogy a ház lakóinak szélsebesen kellett távozniuk. Még az asztalt sem szedték le. Szóval tényleg nincs itt senki. Legalábbis pillanatnyilag. Így van, fiúk. Én mégsem hiszem. És ha a ház lakói észrevettek bennünket, és elbújtak valahová? Csacsi beszéd. Egyébként, ha meg elbújtak, akkor félnek tőlünk. Vagy váratlanul akarnak megtámadni bennünket. Na? Jól van, fiúk, jól van. Átfésüljük a házat, hogy ne legyen semmi kétség. Mindenki külön indul el, aztán itt találkozunk a páncél előtt. Helyes. Ha valaki észlel valamit, értesítse a többieket. Jaj, ne adjatok itt egyedül. Nagyon félek, Koki, merre vagy? Az ajtóját
Az hátulját. Koki, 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 láttál valamit? Júj, mi ez a csillogó valami, ami ennyire csillog-villog? Na nézzük, nézzük, mit szólsz ehhez a temérdek kincshez? Úgy látom, ez egy gyöngysor, és nagyon szép. De vannak itt ennél sokkal értékesebb holmik is. Ezt nézd, Bafla. Aranypénz is van, hihetetlen. Aranypénz, ékszer és mindenféle drága kő, mintha Alibaba kincses ládája lenne. Jaj, júj. Majdnem agyon ütött ez az ócskaság. Jaj. Az ágyak számából ítélve itt hárman élnek. Miféle népek lehetnek? Itt vannak a ruháik. Hát ezek meg minek a kulcsai? Ez meg tolvaj kulcsgyűjtemény. A hatodik érzékem azt súgja, hogy ajtókat nyitogatnak vele. És egy állarc. Még biztosan ebből rejtőznek. Meg pénz, rengeteg pénz. Kutya legyek, ha itt nem betörők laknak. Mindez nagyon titokzatos. Megkeresem Kokit meg Maflát. Elmesélem nekik, mire jöttem rá. Hé, fiúk, hol vagytok? Itt vagyunk, fogd meg. Ezt nézd meg, mit találtunk. Igazi mesebeli kincset. Pajtás, ez a ládika tele van kincsel meg aranypénzzel. Nem lep meg. Ez ugyanis egy rabló tanya. Ne nyújjatok hozzá. Elmesélem, mit láttam odafönt. Csupa fül vagyok, mesélj. Az emeleti szobában találtam egy rablókulcscsomót, állarcukat és három álruhát. Akkor igazad lesz, fogd meg. Három rabló búvó helyére csöppentünk. Jaj, akkor menjünk innen, mielőtt fölfedeznek és megtámadnak minket. Már meg is találtak. Nuki Mafla, csak az ég örök. Már azt hittem, a rablók jönnek vissza a rablásból. Lehet, hogy visszajönnek még az éjjel, lehet, hogy nem. Az asztal minden esetre terítve van, és én éhes vagyok. Együnk, aztán majd meglátjuk, mit csinálunk. Remek ötlet. Ez aztán a pompás lakoma. Ahogy mondod, Koki. Mondjunk pohárköszöntőt, fiúk. Helyes pohárköszöntőt, mint a fontos államférfiak. Igyunk a barátságunkra. Nézzétek, hogy forgatja a szemét a harcos feje. A fejedbe szállt a pezsgő, Bafla, és már össze-vissza képzelődsz. Bizony pislog ez az elvarázsolt sisak, és engem néz. Ideges vagy, és rémlátomásaid vannak. Nézd meg, ez csak egy páncél sisakja. Látod? Ez csak egy sisak. De hisz ez egy macska. Utána el kell kapni. Kihallgatta minden szavunkat. Majd én elbánok vele. Egy macska. Megijedtem egy macskától. Ugorj fel, barátom. Mondd csak, macsek, hogy kerültél ide? Talán kihatodod. Úgy sem hiszem el, hogy egy páncél sisakjában tengeted az életed. Micsoda szamára gondolat. Nem élek semmiféle sisakban, és nem jöttem sehonnan. Mindig is itt voltam. Az hogy lehet? Nem látunk, amikor bejöttünk. Adj magyarázatot. Senkinek nem tartozom magyarázattal. Különösen az ilyen csavargó féleknek nem. Hallottátok? Csavargónak nevezett bennünket. Mondd meg, hogy ki vagy, és mit keresel ebben a különös házban? Na, hát én nem tudok beszélni. Beszélj! Hát így szorítod a szókom. Beszélj! Engedj már! Beszélj! Rendben van, de beszélj! A nyakam majdnem megfolytott. A nevem Durmol, és inkognitóban élek itt. Mit jelent az, hogy Indigo Togóban? Senki sem tudja, hogy itt él. Ide bújdostam el, mert utálok egeret fogni a gazda parancsára. De mi már tudjuk, hogy itt élsz ebben a házban. De más nem tudja, érted már? Ebben az Isten háta mögötti házban szabadon és boldogan élek. Éppen vacsorázni készültem, amikor jöttetek, de gyorsan elbújtam a vitéz sisakjában. Elég kiadós lakom egy magányos macskának, nem gondolod? Ki él itt még veled? Én nem élek senkivel, de néhány fura figura, meg egy idióta kutya időnként megjelenik a házban. Rengeteg cuccol, amit mindig itt hagynak. Egy kutya? Ha látnád, milyen hülye?
A kaja, amit felváltatok, azoknak a fickoknak a vacsora maradéka volt, akik ide jártak. És ha visszajönnek és meglepnek bennünket? Nem valószínű. Mindig hajnalban jönnek meg. Tényleg? Hát ti még meg sem mondtátok, hogy kik vagytok. Mit kerestek ebben a házban? Én Kuki vagyok. Én meg Mafla. Szia. A nevem fogd meg. Elnézést a történtekért. Hát akkor fogjunk mancsot a barátságra. Ez az első alkalom, hogy mancsot nyújtak egy ebnek. Milyen is az élet? De... Én meg először nyújtok mancsot egy kóbor macskának. Szenvedélyesen szeretjük a zenét, és Brémába tartunk, hogy részt vegyünk egy zenei versenyen. Nagyon messziről jövünk, itt akartunk megpihenni, mielőtt folytatnánk utunkat. Egy szóval szeretitek a zenét. Juhé, én is nagyon imádom. A szakszofon a kedvenc hangszerem. Az én szívem árva nem lelt még barátra, úgy vágyom, hogy rám találj, és jó szóval hívjál, hogy szívedben barátságot érzel már. A sorsod mától öröm és élvezet, mert glóriát szerzel és hírnevet. Szeretni foglak már, mint halálig. A jó barátság úgy sem múlik el. Mi megvédünk a rossztól is, hogyha kell. Na de most már hagyjuk abba, elég volt a sírás. Gyerősen vár a banda, vár az utazás. Ez az élet csapva, borsan, nincs más fontos semmi. Élvezzük, hogy szól a nóta, zeng a trombita. Ez a legjobb gyógymód, hogy halogatod az orrot. Elejét, ha bárki mondja, hogy ez léhaság. Ez az élet csapva, borsan, nincs más fontos semmi. Élvezzük, hogy szól a nóta, zeng a trombita. Ez a ritmus lelki érdek, csiklandozz a talpad. Zeneitől élni vétek, szíved megszakad. Ez az élet csapva, borsan, nincs más fontos semmi. Élvezzük, hogy szól a nóta, zeng a trombita. Megállj! Siess! Belzebub! Vigyázz! Csöndet mi hazdák! Ne ilyenkor játszadozzatok! Ez jó helynek tűnik, itt elrejtőzik. Mozgás! A kisbarátunk nem sokára ide ér. Nézd meg, mit csináltál a prima kis bringámból! Az az ütötött kutya az oka mindennek! Te félj! Ez legyen már, idióták! A végén még keresztül húzátok a számításomat. Hé, hey, fiúk! Fantasztikus egy banda vagyunk. Hallod-e, Durból, miért nem csatlakozol hozzánk? Pompásul játszol. Ha, úgy van, ragyogó ötlet. Ha mi négyen összeállunk, megnyerjük a brémai zenei versenyt. Ez az! Mi leszünk a négy brémai muzsikus. Nem bánom, de hadd mutassak nektek valamit. Gyertek, gyertek, nézzétek meg az újságot. A ti versenyetekről ír... Ez itt Bréma polgármestere. Ő fogja átadni a díjat a győzteseknek. Milyen megnyerő az ábrázata. Bizonyára az a trombita a fődíj. Nem sokára miénk lesz, fiúk. Ez már te hi! Mihályt hajnalodik. Indulunk Brémába, kispajtások. De előbb menjünk durmolni. Igen, ez az aludjuk. A legszebb álmomból zavartál föl, öreg. Nem tudtam hajnalig várni. Attól vélek, hogy megszöknek az állataim. Értem. Ezért kell megerősíteni a kerítést. Utálatos munka. Oh, ne morogj már. Hálából eladom neked a tehenem. Mi? Juhé! Jaj, mit csináltad, te idióta? Jaj, de fáj, te jaj. Ne haragudj, annyira megörültem az ajánlatodnak, hogy... Jaj. Na, fejezd be egymagad. Reggel megkötjük az egyességet. Mi ez a nagy lárma? Na,
Mami, nem tudod, mi történt, Gága? Dehogy nem. A gazda megerősíti a kerítést, nehogy meg tudjunk szökni. De ez még semmi. El akar téged adni, Mami Gá. Ó. Mami, nélküled meg Koki nélkül a gazdaság semmit sem fog érni. Mi tévők legyünk. Ha? Tudom már. Meg fogunk szökni. Megszökünk? Megkeressük Kokit és csatlakozunk hozzá. Döntened kell, Mami. Bella egyedül is el tud menni. Igazad van, Bella. Veled kell mennem. Ég veled, Libusgám, sokat fogunk gondolni rád. Jaj, de szomorú vagyok. Gá, gá, gá. Bella! Mami, várjatok meg! Veletek megyek én is! Ó, ilyen kemény munka közben megszomjazik az ember. Óvatosan, Mami, jön valaki! Na, iszom egy korty hideg vizet. Hogy kerül ide ez a butaliba? Fura dolgok történnek ennél a háznál. Libusgám, mit csinálsz te itt? Úgy döntöttem, hogy veletek megyek. Használjuk ki az alkalmat és menjünk. Jaj, jaj, jön, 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 el akar kapni, segíts! Ez aztán jól esett. Micsoda csapás! Jaj, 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 Mami Gá, várjatok meg, jaj, jaj, Gá, Gá! Teringetti, de jól nézek ki itt az újságban. Ha ezt az asszony meglátja, olyan büszke lesz rám, hogy csak na. Óvatosan, Otto, hogy lehet így veszetni azt a mindenit? Ó, gyönyörű ez a trombita. Színarany az egész, rubin billentyűkkel, hogy csillog. Igazán értékes jutalom lesz, elégedett lesz a győztes. Júj, nézze, polgármester úr. Mi az? Ki volt az az átkozott, aki az úton hagyta ezt a kivágott fát? Nem tudom, uram, én nem, az biztos. Azonnal távolítsd el onnan. Már is, uram. Igen is, uram, ahogy parancsolja, uram. Csészeteje megnyugtatta. Ez jól esett. Miért rohansz az erdő felé? Otto, megháborodtál? Hát ez még mi? Ez egy rabló támadás. Ugyan? Mit akarok? Egyáltalán kigyarok? A szelemek szállottai vagyunk, ide a trombitát véntrotty. Gyerünk, fiúk, mehetünk. Bezár a bazár. Várjanak! Legalább azt a fatörzset tegyék el az útból. Fatörzset? Láttatok ti itt fatörzset valahol? Mm. Mit, főnök? Mit? Mi az a fatörzs, főnök? Nem tudom, életemben most hallok róla először. Gyerünk, fiúk, el kell húznunk. Segítség! A véntrottyus most áthatja a száját. Ilyen könnyű akciónk, fiúk, soha a büdös életben nem lesz. A hangszergyűjteményem napról napra gazdagabb lesz. Minek neked annyi hangszer? Áruld el már, főnök. Trombitám még nem volt, pláne színaranyból. Ez tényleg aranyból van. Nagyszerű. Vehetünk érte valami édességet. Otto, gyere vissza, te gyáva nyúl! Segítség! Hát majd én beindítom ezt a járgányt. Melyik a fék? Sosem vagy itt, ha szükségem van rád. Te hitvány naplopó. Otto! Otto! Mit csináljam? Otto! Még most sem értünk ki az erdőből. Lehet, hogy véletlenül visszafordultunk. Halljátok? Igen, neked, ott van valaki. Ott áll, mint egy gyáva nyúl. Ssss, lehet, hogy a gazdánk. Gyorsan, bújjunk el egy fa mögé. Állj meg, Otto! Állj meg, úgysem menekülhetsz. Engedelmeskedj, itt én parancsolok. Állj meg, te idióta, úgysem tudsz meglógni.
Elmentek már a rablók meg a kutya, mert ha nem, mászom fel erre a fára, polgármester úr. Ne féljen, nem fog leesni. A csodába. Azt hittem, az erdőben nyugalmasabb az élet. Menjünk innen minél előbb. A legfontosabb, hogy megtaláljuk Kokit. Jó, de hol keressük? Megyünk tovább, drágáim. Mit történt? De dereg az ég! Nem szeretem a vihart, bal szerencsét jelent! Jó, gyanos tovaság! Tavasszal mindig dörög és villámlik! Segítség! Esik az eső, ez minden. Nagy szerencsém van, hogy már múlik el az éjszaka, mert ha elmúlik az éjszaka, nappal lesz, és látni fogok. Na jó, ha nincs semmi vész, szeretnék tovább durmolni. Az áldulját, hát nem elerett az eső. Gyorsabban léhűtők! Minél előbb a főhadiszállásra kell mennünk, mert elázunk, mint tészta a levesben. Mint három tészta. Vágtász, Belzebub! Nézzétek! Látogatóink lesznek. Emberek jönnek. Nagyon nem tetszenek nekem. Na, mesélj, hogy néznek ki. Három furcsa figura, meg egy kutya. Leszállnak a bicikliről. Három fickó, meg egy kutya. Hadd néztem. Sejtettem, hogy ők volnának a ház különös lakói. Kivételesen hajnal előtt jöttek haza. Azt hiszem, gáz van, fiúk. Micsoda, gáz van, fiúk? Gyertek utánam, haditervet szövünk, hogy megvédjük magunkat ezektől a gengszterektől. A haditerv jó ötlet, sokkal jobb, mint ha elbújnánk és megtalálnának. Hé, egy pillanat, várjatok! Én tudom, hogy védekezhetünk ellenük, minden begyár és csavargó, hisz a szellemekben, meg az ilyesmikben. Meg abban, hogy a zene szerencsét hoz. Ezért lopkodtak össze ennyi hangszert. Arra gondoltam, csináljunk egy jó kis zenei riadalmat. Zenei riadalmat? Az meg mi a csoda? Ha zenebonát csapunk, észreveszik, hogy itt vagyunk, és azonnal elkapnak. Jaj, átkozott egy idő. Mindjárt veszek egy forró fürdőt, és meghúzom a rumos flaskát. Főleg az a baj, hogy a bringák el fognak ázni. Na és? Én magam is eláztam, ostoba bestia. Pedig én többet érek, mint ezek az ócska biciklik. Hol az ördögben van? Az az átkozott kulcs. Rendesen pucold meg, Belzebub, csupa sárcipőm. Pedig itt kell lennie. A fenébe. Na, nézzük. Ez sem az. Késik az órát, főnök. Arra van, ez az édes, drága kulcsocska. A fene egyemet csak megtaláltam. Itt van. Nyugalom, Belzebub, tele leszek bolhával. Csupa víz lett a ruhám. A fiatal úr nem vette észre, hogy szóg az eső. Hagyjátok abba az idétlenkedést, gyerünk befelé egy-kettő. Jézusom, mi ez? Biztosan a ház kísértete. Ki akar üldözni minket a gazságaink miatt? Meneküljünk! El az útból dugó! Ne hagyjatok itt! Segítség! Bevált a tervünk, bevált a tervünk. Igen. Gyorsabban. Várjatok meg.
remélem, nem teszik be többé a lábukat a házamba. Ha mégis, megint eljátsszuk nekik a szellemet, és kész. Hát ez jó. Nem hiszem, hogy visszajönnek. Ennyi zenei élmény elég volt nekik ma éjjelre. Akkor durmolhatnánk még egy kicsit. Álmos vagyok. Aludni? Van egy sokkal jobb ötletet. Mi lehet jobb az alvásnál? Te meg vagy húzatva, Koki. Halljuk a javaslatot. Mindjárt pirkad, és nekünk tovább kell mennünk Bléma felé, nem igaz? Ezért azt javaslom, próbáljuk el a műsorunkat, ha meg akarjuk nyerni a zenei verseny első díját. Csodálatos ötlet, Koki, ha elpróbáljuk, jobban csináljuk, és megnyerjük az első díjat. Átkozott egy éjszaka, főnök. Elájulok. Ördög és pakol, főnök. Hol a trombit, amit elloptunk a polgármestertől? Lehet, hogy elveszed? Ó, a trombizám, eltűnt a trombitám. Rajta, mindenki keresse. Igen, főnök. Parancsolom, hogy kerítsétek elő. Főnök! Én nem látom sehol. Nem lehet messze, keressétek! Ne fölfelé bámulj, azt hiszed, hogy a trombita fölrepült egy fa ágra? Sosem lehet tudni, mindig onnan úrik ki a nyúl, ahonnan a legkevésbé várjuk. Ne bámulj az egekbe, bestia, a földön kerest. Fölösleges, főnök. Már emlékszem, a trombita sajnos nincs itt. Tudod, hogy mennyit ér az a trombita? Egy süteményegyet, úgyhogy semmi tréfa. Én nem tréfálok, főnök. Már emlékszem, hogy amikor a kísértet elől menekültünk, nem hoztad a trombitát. Visszamegyünk. Biztosan akkor ejtettem el, amikor megütköztem a kísértettel. Vissza kell szereznem a trombitát. Rajta indulás! Na de főnök, hogy menjünk vissza abba a házba, amikor tele van kísértettel? Idióták, csak nem ijedtek meg egy közönséges kísértettől. Ne feledjétek, hogy kemény fickók vagyunk. Igen, kemény vagyok. Még hogy kemény fickók, ezeknek csak a szájuk nagy. Előre, bestia, lesd ki a kísértetet, rajtaütésszerűen fogunk támadni. Miért pont én leselkedjek utána? Jobban szeretném, ha sorsot húznánk. Én már sorsot húztam, és te jöttél ki, bestia. Belzebub majd elkísér. Mi van veled, berezeltél? Azt hittem, van benned valami tartás. Va? Szedd össze végre magad. Rájöttem, főnök, hogy kell visszaadni az önbecsülését. Rosszul tetted, főnök, hogy egy ilyen fontos dolgot rájuk bíztál. Neked személyesen kellene kémkedned a kísértet után, hiszen te vagy a főnök. Nem azért fizetlek, hogy kioktass, te idióta. Tudom, hogy én vagyok a főnök. Főnök, nem fogod elhinni, amit mondok? Jögd már ki, hogy mit láttatok, te ütődött! Mondj el mindent, amit tudsz! Képzeld, főnök! Hogyan? Mit? Csengjen hát ez a vidám nóta, lábunk előtt ezer réma, hív a siker, bármilyen a közönség. A nagy közönség hódító, zenénk hallik, hódító a vidámság, az évek csupattal csupa mulatság. Ezeket az állatokat hittük, kísértetek? Mi vagyok a kakas? Én vagyok a kutya? Én vagyok a macska? Én vagyok a mafla. Ilyen csúnyán még senki se szedett rá bennünket. Itt a kifjúk, lángbesült a napsugár. Hey, gyerünk, most ellátjuk a bajukat ezeknek a csalóknak. Bestia, az ajtó! Hát ez meg mi volt? Jaj, az ajtó. Visszajöttek a rablók. Júj, én úgy félek. Senki nem mozdul, ott maradni. Adjátok meg magatokat. Ez az, adjátok meg magatokat. Te utálatos dög, add vissza a trombitámat. Jaj, úgy félek.
A trombitámat azonnal add vissza! Akintán csinálok belőle, te büdös kantúr! Utálom a macsákat! Add vissza a trombitámat! A trombitámat! Add vissza a trombitámat, dugó! Megyek, főnök! Nem menekülsz, te büdös kandúr! Megszereztem, főnök! Menj az útból, te marha! A trombita már megint megfújta, ez a tetves kutya! Nyomás a kutya után! Nehogy elszökjön! Nyomás meg vagy! Nesze itt egy golyót! Végre megvan! Dugó, te agyalágyult. Milyen jó, hogy sikerült kereket oldanunk. Jól megleckésztettük őket. A házam. Soha többé nem mehetek haza. Felejtsd el azt a kísértett kastélyt. Brémába megyünk, és megnyerjük a zenei versenyt. Fogd meg, neki igaza van. Ha ott maradtunk volna a rablótanyán, akkor most nem mehetnénk Brémába. Nem valószínű, hogy a zsiványok utánunk jönnének, most, hogy már visszaszerezték a trombitájukat. De az enyém megvan. Ez nem is az én trombitám. Nem ám, ez az a trombita, amit a rablók most zsákmányoltak valahol. Most mit csináljunk? Kipróbálom. Színarany meg rubin. Csodás hangja van. Fiúk, de gyönyörű! Nem mondom, jól jártál, fogd meg! Megmondom, mit fogunk csinálni. Részt veszünk a versenyen, aztán megkeressük a trombita gazdáját, és visszaadjuk neki. Szép gondolat, fogd meg, tele vagy jó ötletekkel. Most pedig irány Bréma! Irány Bréma! Gengszterek vagyunk mi, ez már nem vitás. A szakmánk a rablás, tolvajlás, lopás. Mi pénzt, mackót, ékszer, ott nem hagyunk. Nem! Gengszterek vagyunk. Nálunk rumli nincsen, osztozunk a kincset. Mert így jár ma el minden gentleman. Az erdőben éjszaka bőven akad zsákmány. Mit itt rejteget a három bénzsivány. Gyakran sújt le öklünk, gyorsan szól a tőrünk. Mint már említettük, gengszterek vagyunk. Gengszterek vagyunk. Gengszterek vagyunk. Gengszterek vagyunk. Gengszterek vagyunk. Ez nem az a trombita, amit a polgármestertől raboltunk el. Most jövök rá, hogy az az Isten verte kutya az én trombitámat vitte el. Az lehetetlen. Képtelenség, főnök. Én magam vettem föl a padlóról. Biztosan akkor cserélte ki, amikor megküzdöttem a társaival. Itt hagyta ezt a hitványtrombitát, és meglépett az arannyal. Arhák! Egyszerűen átvert bennünket. Gyerünk, vissza kell szereznem a trombitámat bármiáron. Nem juthattak még messzire. Na, pajtikáim, itt vagyunk a folyónál. Mindjárt itt lesz egy híd, és megérkezünk Brémába. Jaj, de jó. Nagyon unom már a gyaloglást. Indulás! A zsiványok már úgysem találnak ránk, és nálunk van az aranytrombita. Egy orvossal mindig előttük járunk. És nálunk van az aranytrombitájuk.
Belzebub szivatot fogott. Erre jártak nem is olyan régen. Gyerünk, fiúk, mindjárt elkapjuk őket. De uram Jézus, milyen ez a híd? Ezzel nem sokra megyünk. Mit csinálunk, ha semmit sem tudunk csinálni? Nem tudunk részt venni a zenei versenyen? Fel a fejjel, fiúk! Átusszuk a folyót, és elmegyünk Brémába. Átúzni a folyót? Ott állom a vizet. A macskák idegesek a víztől. Megyek, és keresek egy helyet, ahol keskenyebb a folyó. Hé, Koki, ne kószálj el messzire. Nagy a köd, a végén még eltévedsz. Lehet, hogy túl messzire mentem. Koki! Hol vagy? Gyere vissza! Koki! Koki! Fogd meg! Csácsi! Durvi! Hallodok! Koki! Rohadok, fiúk! Várjatok meg! Már azt hittem, hogy eltévedtem, pedig csak... Hova csodába tűntél? Már pedig itt nincs. Ha bajta a kiabálást, akkor... Meg kell találnunk! Nagy baj van. Itt bizott nincs. Ördög és pokol, nem látok semmit. Hova tűnt bestia? Csigavér főnök, a vastagbőrűek nem visznek csak úgy. Engem kerestél, főnök. Hát itt volnék, nézd meg, mit hoztam. Néni, ez micsoda, ha nem csalódom, ez a kakas. Neked a kutyát kellett volna elfognod, te dinka. Hát persze, a kutyánál van a trombita. Mit csinálsz vele, bestia? Megsütöm, aztán megeszem, de megkopasztom. Miket beszélsz? Először is ki kell tekerni a nyakát. Elég volt, most nincs idő kopasztani, sütni meg nyakat tekerni. Hol van Belzebub? Arra szaladt, főnök. Az állatok nyomát szimatolt a főnök. Na, akkor menjünk. Megmondtam, hogy ne szakadjatok le róla. Gyerünk! Mihelyt a főnök visszaszerzi a trombitáját, beléd mélyeztem a fogam. Hogy kerül ide egy tehén? Főnök, dugó, várjatok, várjatok! Vigyázz, főnök! Esküszöm, főnök, egy élő tehén volt. Koki, Koki, jól vagy, csak hogy végre megtaláltunk. Én vagyok az Bella, már meg sem ismersz. Bella, mami libuska, hogy kerültök ide? Majd később elmeséljük, de most gyorsan el kell tűnnünk innen. Itt tévedtem el valahol is, amikor megint megtaláltam a barátaimat, elragadott egy óriás, biztos vagyok benne, hogy fogd meg, Mafla és Durmi itt vannak a közelben. Mafla, fogd meg! Durmi! Hé, barátaim, itt vagyok! Ez Koki! Futás, fiúk! Koki! Koki! Ők azok! Sziasztok, fiúk! Hogy vagytok? Csak hogy megtaláltunk! De, hol voltál? A siványok fogságba ejtettek, de valaki kiszabadított. Kicsoda? Majd ők elmesélik. Gyertek, lányok! Ez itt fog meg Mafla és Durmi. Lányok? Lányok, lányok! Haláldóját, lányok! Az otthoni barátnőim, Bella, Libuska és Mami. Hello, fiúk! Koki sokat mesélt már róla. Hello, fiúkák! Csók! Örvendünk a szerencsének, lányok! Elbűvölőek vagytok, lányok! Mit csináltok az erdőben? Ti is megszöktetek, mint Koki? Hát persze! Őket is hajtja a kalandvágy, mint minket! Igazán remek, hogy itt vagytok! Pompásan fogunk mulatni, kedveseim! Menjünk! Előre, Brémába! Végre el kell nyernetek a versenyt! Nézzétek, mi van itt! Hát nem nagyszerű! A fatörzsön átjutunk a túlsó partra. Én majd örködöm, amíg vízzel bocsátjátok a tutajt. Rajta, fiú, szaporán, szaporán! Most nem menekültök, ostoba fajankók. Gyerünk, fiúk, nincs semmi esélyük. Gyerünk, Mafla, ne totojázz! Mennék, csak nagyon billeg ez a vacak.
Gyorsan, ott vannak a rablók! Támadás, fiú! Nyugalom, főnök! Hogd meg, Belzebub! Átkozottak! Megszöktek, csináljatok valamit, barmok! Mit tegyünk? Ha megszöknek, megszöknek! Na, csináljatok valamit! Kondárok, egy babatkát sem értek! Az a buta bestia jól lehűti őket! Elviszi őket a tüdőt, Gyuszi! Most már nem tudnak bennünket molesztálni! Jaj, vigyázzatok, fiúk! Egy örvény! Nem tudjuk kikerülni, odasodon a víz! Nem tudok úszni! Kapálóz, ahogy csak tudsz! Glug, glug, megfulladunk. Ne hagyjatok megfulladni! Megfulladunk! A levegőt! A trombita mindjárt elsüllyed! Tarts ki, Mafla! Még egy kicsit, mami! Még egy kicsit! Tarts ki, Mafla, mindjárt itt vagytok! Segítség! Fogd meg! Segíts Durvinak, fuldoklik! Segítség! Durmi nem tud úszni, ki kell mentenem! Segítsetek! Ne csüket rajtás, már is itt vagyok! Durmi! Krisztuska! Igen, te vagy a legügyesebb hiba a világon! Fogd meg és Durmi, istenkém, nem látom őket. Ká, ott vannak! Ilyen, ilyen! Te aztán legény vagy! Végre kifújhatjuk magunkat. Gyorsabban, még visszaszerezhetjük a trombitát. Gyorsabban, még gyorsabban, bestia, utol kell érnünk őket. No, de ez a végsebességem, főnök. Akkor javíts rekordot, nyomorult ördög. A barmok közt is te vagy a legnagyobb. Rossz hírem van, főnök. Történhet még ennél is rosszabb velünk. Víz van a csónakban, süllyedünk. Tekintsd meg. És oda? Mit beszélsz? Mondom, süllyedünk, főnök. Miért nem mondtad hamarabb, te félkegyelmű? Nem kérdezte, főnök. Elsüllyedünk, csináljatok valamit, idióták! Erőmön felül teljesítek, főnök! Pont most akarsz bevágódni nálam, te állj fel, gyilkos! Bizony, nem sok kia volt. Jól vagy, Durmi? Miért? Mi történt? Vízbe estél, Durmi, de hála a macskák hét életének megmenekültél. Nagy szerencse, ha az embernek olyan barátai vannak, mint te. Hát igen, minden jó, havi. Csak az a baj, hogy a trombita oda lett. Még hogy a trombita? Csiribí, csiribá, ne fájjon a fejed a trombita miatt. Fogd meg! Fogd meg, fogd meg! Elkaptam, mielőtt elmerült volna a vízben. Juhi! Zseniális egy liba vagy! Próbál ki, hogy szól! Gondolom csodálatosan, mint az előtt. Jaj, fogd meg, kérlek! Tudod, hogy mára elegem volt a vízből. Ne haragudj, barátom! Hát nem megyünk Brémába, fiúk. Indulás, gyerekek! Tényleg menjünk. Hogy abba, te álladat, nem veszed észre, hogy már partot értünk. Csak ugyan, nincs már víz. Napról napra hűlsz, te nyomorult. Jó kinézek veletek. Mi jutatok estem a folyóba? Főnök, a csónak lyukadt ki, nem én. Észre kellett volna vennetek, hogy az a csónak ócska. Nem számít. A trombitát még visszaszerezhetjük. Az már igaz. Igen. Még nem lehetnek messze azok az undok kis férgek. Igaz is. Hol van Belzebub? Hát itt vagy.
megszáradt a ruhám indulatunk. Mit művelsz te, Dög? Marhák, nektek még a kutyátok is marha. Látjátok, fiúk, mi jön ott az úton? Látjuk, főnök, egy teherautó, de még mennyire? Idióta, teherautó az világos. Nem látom, hogy idióta teherautó volna, normális az. Ne beszélj így zöldeket, inkább feszültem, figyelj! Stop! Rajtam, fiúk. Gyerünk! Mit akarnak? Hogy elvigyem magukat valahová? Úgy van, Brémába megyünk, tetszik az ötlet? De én nem oda megyek. De mi igen, kifelé! Mit csinál? Jaj. Beszállás, fiúk, szélsebesen, és indulás! Hey, nem vihetik el a teherautómat, hallják? Fogd be a csörőt, Locsi Becsi, és tűnjön innen! Ruhói vagy ott maradt! Hey, banditák! Rablók! Adjátok vissza a teherautómat, rendőrt küldök a nyakatokra! Sokat tart még, amíg Brémába érünk? Mindegy, az csak időben odaérjünk, mert ma van a versenynapja. Nézzétek, már meg is érkeztünk. Éjjel, végre! Éjjel, jaj, de jó! Hurrá! Igen, de mi van, ha a betyárok mégis átúzták a folyót? Ugyan? A csónakjuk már rég elsüllyedt. Így aztán egérutat nyertünk. Gyerünk, fiúk! De utolérjük azokat a nyavajásokat, mielőtt még Brémába érnének. Wow, azt hiszem, probléma elé nézünk, főnök. Mi ez? Úgy az anyja keservit, csak nem fogyott ki a benzinünk, skandalum. Akkor ugye mostantól tolni kell az autót. Vicces fiú ez a bestia, azt mondta, hogy toljuk az autót. Elég a beszéd, kifelé. Az ördögbe, főnök, hogy bánhat így velünk? Idulás. Ja, ördög és pokol, azok a patkányok már biztos beértek Brémába. Á, itt vannak a lábnyomaik. Lefogadom, hogy már ott vannak. Gondolod? Bréma nagyon közel van ide, nem volna kívánatos, hogy ott lássanak minket. Ha a polgármester felismer bennünket, ránk uszítja a rendőrséget. Nem akarok rács mögé kerülni. Az bizony én sem. Rendkívüli módon feszélyezne. Nyugalom, bajtársak. Majd a főnök, vagyis szerénységem gondolkodik helyettetek. Hegyezzétek a fületeket, van egy zseniális tervem. Mindenki türelmetlenül vár. Igyekezzék, Otto, meg kell nyitnom a zenei versenyt. Igen, igen, polgármester úr, csak nem boldogulok ezzel a szalaggal. Menjen innen, Otto, majd én. Ezek a férfiak semmire nem jók. Így, Ni, mindig mondtam, hogy te vagy a világon a legvonzóbb férfi, drágám. Mindig mondtam, hogy te vagy a világon a legvonzóbb férfi, drágám. Otto! Asszonyom! Mit áll itt, mint szamár a hegyen? Rohanjon és hozza a verseny fődíját! Már is polgármesterné, asszony! Sajnálatos, hogy ellopták az aranytrombitát, amit a zenei verseny győztesének szántunk. Ne is gondolj rá többé, drágám, az úgyis nagyon csinos darab.
De jó! Végre megérkeztünk! Most már tényleg siessünk! Bizony! Most ütötték el a delet! Biztos az egész város kint van a téren. Üresek az utcák. Mindenki fellép, mégiscsak időben érkeztünk! Bosszantsátok a tevéket! Menj oda kínen ezzel anya kergéssel! Maga mit csinál? Végre egy kis igazi talpalával, Lubucika! Mondd csak, cirkuszi mulatság is készül! Hát ezeket oda szalajtották! Biztos valami tanyáról szöktek! Elbűvölően elegánsak! Még soha életemben nem láttam állatokat zenei versenyen. Engedjétek őket! Ezeknél a pancseroknál még az állatok is csak jobbak lehetnek. Időben érkeztünk, hiszen még tart a verseny. Ráadásul szenzációt keltettünk a közönség körében. Szerencsére eddig még nem zavartak el bennünket. Majd megtudják, milyen is a jó zene. Így igaz. Azt hiszem, ezek hamarosan befejezik a fellépést. Habakuk, mi történt itt néhány perc alatt? Végre csak, hogy abba hagyták. Most pedig, ha van még olyan együttes, amelyik versenyezni szeretne, tessék, kérem? Hát, ha nincs, akkor... Tessék, állatok? Nem, az lehetetlen. Hát nem bánom, ilyen még nem volt a praxisomban, de a szabályzat nem tiltja. Fáradjanak fel, mulatságos lesz. Engedjenek, Marik üröshöz menni. Mit képzel? Kérem, uraim, adjanak utat, nem látják, hogy hölgy vagyok? Fiúk, nézzétek csak, kik jönnek ott. Jaj, utad, még elkések a fodrásztól. Ez a rablóbanda. Árruába öltöztek, hogy ne ismerjék fel őket. Fogadok, hogy el akarják rontani a mulatságot. Menjetek, fiúk, ne vesztegessétek az időt. Gyerünk! Sok sikert, fiúk! Arthur, nézd! Valami történt! Ott vannak! Visszalopjuk tőlük a trombitámat! Futás, el kell kapni őket, mielőtt a színpadra érnek! Majd én elvárok velük, főnök! Majd megkapják! Add vissza a trombitámat, te tolvaj! Szizanyám, mi folyik itt? Megvagytok! Elkaptalak! Gyertek, segítenünk kell a barátainkon! Várj, itt egy túlkezük akad! Gyere, ki te undokkal! Csak keményen, mami! Leckésztesd meg őket! Segítség! Mika! Főnök, segítség! Ne hagyjatok, ez fáj! Hát ez csuda jó! Na végre történik valami! Mika, akarom mondani tehén! Gyere! Lássuk, ki mersz-e állni velem! Gyere már! Ezért még megfizetsz. Hálás köszönet! Jaj, Arthur, nem bírom az erőszakot, elolélok! Karambocskám! A trombitámat akarom! Ne harap, te rühestök a fennek ereszkenke! Átkozom! Végre meg vagy! Igazán mulatságos előadás! Igazán remek bohócok! Megszereztem! Visszavettem! Csak az enyém! Isten úgy se ezek lopták el az aranytrombitámat! És még van képük a szemem elé kerülni! Várj meg! Azonnal fogjátok el ezeket az elvetemült gazpickókat! Parancs, polgármester úr! Micsoda mulatság! Gyorsan meg ne lógjanak! Igenis, parancsára! Siessük, főnök! Felismertek bennünket! Tudjátok mit? Kicsit feldobom a színvonalat. Állj! No, de jön a Mika! Segítség! Főnök, ne hagyd magamra! Főnök, segítség! Főnök, felfal a Mika! Haladéktalanul álljatok meg! Igen, haladéktalanul!
Végtelenül álljátok meg! Én már nem bírom tovább! Adjátok meg magatokat! Fikusz, te zsorrozzal! A tiédre! Gyorsan, mami! Itt utokat állhatjuk! Ez már el nem fut! Ez van, aki még nem kapta meg a napi adagját! Engem ugyan el nem kaptok, a trombita az enyém, csak az enyém. Többé nem is láttok. Egy úri ember nem tűri, hogy így bánjanak veled. A trombita! Már csak ez hiányzott, ja, ne! Remek! Átkozott, kakas, átkozott! Nasszerű, akkor most mind megvagytok. Idén nagyon mozgalmas a verseny, nem de? Az. Egy kicsit elidőztek majd a tutyiban, gyermekeim. Nincs olyan rács, ami ellenáll a nagy főnöknek. Úgy is megszököm. És velünk mi lesz, főnök? Papa bebestia. Rá, Gogu, mit akarok? De így nem tudom kivenni a zsebemből. Ez a trombita a Bréva városának becses ajándéka a legjobb muzsikusainak díjazására. Ti visszaszereztétek azoktól az elvetemült rablóktól. Örökké hálásak leszünk érte, barátaim. Igaz is? Nem vagytok fáradtak a versenyzésre? Hát akkor talán fel is mehetnétek a pódiumra. Lássuk, mit tudtok még. Bár az sem kevés, hogy visszaszereztétek a trombitát. Oda néz, zenélni akarnak. Ilyen eredeti és szórakoztató versenyzőink még egyetlen egyszer sem voltak. Drágám, hiszen énekes madarak is vannak, nem igaz? De igaz, galambom. Kezdhetitek, halljuk a muzsikát! Hihetetlen, hisz ezek nagyszerűen játszanak. Hajrá, nagyszerű, hajrá! Hajrá! Hú, de prímán érzem magam. Bomba jó fiúk! Gyere, kedvesem, táncoljunk! Bravo! Úgy látom, tetszik nekik! Fiúk, fejezzük be! Éljen a négy brémai muzsikus! Remek volt! Bravo. Csak így tovább, barátaim! Bravo. Mit szólsz a sikerhez? Fantasztikus! Azt hiszem, ez életem legszebb napja, Libuskám! Azt hiszem, fiúk, hogy mi győztünk. Persze, hogy mi győztünk, már hozzák is a fődíjat! Jóval. Megérdemlitek, barátaim! Gratulálok, picinyeim! Évek óta nem voltak ilyen tehetséges versenyzőink, mint ti. Nekem, Bréma város polgármesterének abban a megtisztelő kitüntetésben van részem, hogy átadhatom nektek a fődíjat, ezt az értékes aranytrombitát, melyet elraboltak tőlem a zsiványok, de a ti segítségetekkel visszakerült hozzám. Ez az eme csupa ritmus. Nincs csak erre vár. Csupa ritmus. Gézlám erre jár. Csupa ritmus. Pierre, hát táncolj már. Ez az eme csupa ritmus. Nincs csak erre vár. Csupa ritmus. Gézlám erre jár. Csupa ritmus. Nincs csak erre vár. Nincsen nyugtom már. Ez a dallam körbe jár, ez a dallam körbe jár, ez a ritmus mindig felvidít, ez a zene csupa ritmus. Nincsen nyugtom szól a zene csupa varázs, a ritmus bomba jó. Zene nélkül élnem, nem lehet már nékem. Mi ré, do ré, mi lá lá, mi re, mi re. Énekelj, hát élünk, á.
csupa ritmus, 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 csupa ritmus. Csupa ritmus, mint csak erre vár. Csupa ritmus, ez a zene csupa ritmus. Nézd lát, erre jár. Csupa ritmus, mint csak erre vár. Csupa ritmus, ritmus. Ez a zene csupa ritmus. Csupa ritmus, kézláb erre jár. Csupa ritmus, nincs csak erre jár. Ez a zene csupa ritmus, ritmus, ritmus. Kézláb erre jár. Csupa ritmus, nincs csak erre jár. Ez a zene csupa ritmus, kézláb erre jár. Csupa ritmus, ritmus, ritmus. Csupa ritmus, csupa ritmus, nincs csak erre vár. Csupa ritmus, csupa ritmus, kézláb erre jár. Csupa ritmus. Magyar hangok. Józsa Imre, Csurka László, Kristóf Tibor, Harkányi Endre, Hacser Józsa, Pálos Zsuzsa, Balog Erika, Szabó Sándor, Kisfalusi Bálint, Forgács Péter, Vadász Bea, Dallos Szilvia, Kassai Ilona, Makai Sándor, Dózsa László, Hankó Attila, Pusztaszeri Kornél. A magyar változat zenei rendezője Pető Zsolt. Magyar szöveg Miklós Lévia. Hangmérnök Lánna Émi. Rendezőasszisztens Szőnyi István. Vágó Katona Erik. Gyártásvezető Csáki Vera. Szinkronrendező Hazai György. A szinkron a Magyar Szinkron és Videó Vállalat műtermeiben készült.